Sziasztok! Bizonyára ti is tudjátok, hogy sokszor helytelenül írtok vagy mondtok valamit. Figyeljetek a videó alatt, hogyha valaki helytelenül mond valamit. Most megkérdezünk egy tanulót, hogy neki mi a kedvenc tantárgya. Szia! Zavarhatlak egy kicsit? Igen, mondjad csak. Neked van kedvenc tantárgyad? Igen, a kedvencem a rajz, de mindegyiket szeretem. Az osztálytársainak tudod a kedvencét? Nem mindegyiknek, de az összes tantárgy szerepel a kedvencek között. A nyelvtant szeretitek? Igen, szeressük. Milyen óráid lennének, ha te állíthatnád össze őket? A barátaimmal tölteném. Ezek szerint jobban vagytok az osztályban? Igen, jól el vagyunk. Szoktatok egymásnak ajándékot adni? Igen, névnapokon, szülinapokon. Lesz mostanában névnapod, esetleg születésnapod? Igen, 2 hét múlva névnapom. Van valami sejtésed arról, hogy mit kapsz? Elvileg csokit kapnák, de másról nem tudok. Honnan tudod? Általában csokit adunk egymásnak, csak onnan. Akkor boldog névnapot kívánok előre is, jó tanulást! Szia! Köszi, szia! Ebben a rövid videóban 2 nyelvhelyességi hiba is előfordult. Írjátok a videó alá, hogyha megtaláltátok, ha a riporter vagy a teszttanany tévedett. Ha nem találtátok meg a 2 hibát, nézzétek újra a videót.